Hello skacok! Köszi a rengeteg visszajelzést a tesztjeimre. Ez a videó azért készül el, hogy választ adjak arra a kérdésre, hogy szerintem az FLX4 egy jó pult-e. A válaszom pedig igen. Köszi, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Na jó, azért van még pár kérdés, amit érdemes lenne megválaszolni. Talán a legfontosabb az az, hogy érdemes-e váltani DDJ 400-ról FLX4-re. Igazából ezt is gyorsan meg tudom válaszolni egy mondatban, vagy ez egy szóval úgy, hogy igen, érdemes váltani, de azért nyilván ezt szeretném egy kicsit megmagyarázni nektek, hogy miért. A legelső és legszembetűnőbb dolog az nyilvánvalóan a design. A Pio egy kicsit most ilyen új vonalon mozog, bár szerintem még kicsit keresi az útját. Mat felületű a műanyagja a 400-assal szemben, ami egy ilyen fényesebb dolog volt. Lekerekítettek lettek a sarkok, és a piros háttérű világítás az most már sárga lett, egy kicsit ilyen egységesebb, modernebb, letisztultabb dologról van szó. A mat felület miatt egyébként, minthogyha a feliratok egy kicsit ilyen homályosabbak lennének, vagy nem annyira élesek, de szerintem ennek nem túl nagy jelentősége van. Illetve a design amúgy is egy ilyen tök szubjektív dolog, szóval azt mindenki döntse el maga, hogy jobban tetszik neki az egyik vagy a másik. Szerintem mindenképpen hasznos az, hogy kevésbé gyűjti az új lenyomatot ez az újfajta felület. A potméterek, jogtárcsák, gombok tök ugyanolyanok, mint a 400-asban, úgyhogy itt nincs nagyon különbség. A padokban van egy pici különbség, de nem designban vagy elrendezésben, hanem annyi, hogy itt a módoknál kicserélték a beatloopot és a pad FX-et. A beatloopot elvitték a másodlagosra, tehát a shift-tel kiválasztósra, a pad FX-et pedig előre hozták. Ez igazából megszokás kérdése, ha már megszoktad az egyiket, akkor kicsit fura lesz átállni a másikra, ki mit használ sűrűbben. Egy másik hasonló változtatás az pedig a Beat FX részen van, ott is egy picit sorrendet variáltak, ugyanis a beat ugrasztó, vagy hát az értékváltó gombokat, az felülről alulra rakták. Ez fura lehet annak, aki tényleg megszokta mondjuk a 400-ason az, hogy fölül van, de egyébként ezt a gombot sűrűbben nyomogatod, és így szerintem egy kicsit jobb lett, hogy közelebb van az effekt hangerő potméterhez. Szóval ez is egy apró különbség, de mégiscsak különbség. Persze ezek nem ilyen óriási dolgok, nem feltétlen ezektől lett jobb az FLX4, hanem egy-két plusz bekerült funkciónak köszönhetően. Az első ilyen pedig a mikrofon, az egyébként a 400-ason egy ilyen szegényes volt, ehhez képest az FLX4-ben most már egy korrekt mikrofont kapunk, ami egyébként abszolút most már részt vesz a hangkártya részben, ezért nem fogtok olyat tapasztalni, hogy mondjuk a felvételetekben nem lesz benne. A Recordboxban is kapsz egy plusz felületet, amin rengeteg mindent tudsz csinálni a mikrofonnal, tudsz rá effektet rakni, van rajta 3 csatornás EQ, tudod a hangerőt állítani, talkovert, meg annak a talkovernek az érzékenységét, tehát ez mind-mind olyan jó dolog, ami nem volt benne a 400-asban, és ez szerintem egy ilyen nagy-nagy fegyvertény az FLX4-nél. A mikrofon mindenképpen jobb lett, nem csak hátul ez a kicsi pici tekerő van hozzá, mint a 400-ason, ezen is rajta van, plusz lett egy dedikált potméter a hangerőnek fönt a keverő részen, szóval nyilván sokkal kényelmesebben tudod állítani buli közben is a hangerejét a mikrofonodnak, nem pedig a hátulján kell. A mikrofon potméter alatt van a következő újdonság, ami az FLX4-ben jelent meg, az pedig a Smart Color FX névre hallgat. Ez egy különleges Color FX, illetve 8 darab különleges Color FX, amit kizárólag egyelőre csak az FLX4-jel érhető el. Nagyon jó pofák ezek az effektek, és azért smartok egyébként, mert automatikusan állítódik. Paraméterét nem nagyon tudod állítani, az mindig az aktuális csatornára betöltött zenéhez igazodik automatikusan, de mindig nagyon ügyesen hozzáigazodik, és te pedig csak nyilván a mértékét tudod állítani a potméterre hagyományosan. Abszolút tök jó dolog ez, de ami nekem a legszimpatikusabb volt ebbe a Color FX-be, az az, hogy a shiftet nyomva tartod, és lehet léptetni, úgy, mint a Beat FX-et. Tehát nem kell külön egerezni vele. Nyilván egyébként, hogyha kikapcsolod, akkor a colorod az ugye a filter lesz, vagy hát amit defaulton hozzáállítasz a Recordboxban a colorhoz, de azt csak a képernyőn tudod váltogatni. A Smart FX-et, az pedig az adott 8-ból könnyen tudsz választani buli közben hirtelen, anélkül, hogy egerezned kellene, és ez nekem nagyon tetszett ebben a Smart FX-ben. Megmondom, nagyon jó pofák egyébként az effektek is, nem kezdem el mindet bemutatni, találtok róla ezernyi videót.
A harmadik újdonság az FLX4-be a 400-hoz képest szintén egy ilyen smart dolog, ez a Smart Faderre hallgat, és itt a Crossfader fölött tudjátok kibekapcsolni ezt a funkciót. Hát ez egy nagyon zsivány dolog, azt kell, hogy mondjam. Gyakorlatilag ez egyébként a BeatSyncnek a továbbfejlesztett változata, ugyanis, bocsánat a kifejezésért, de a hülye is tud vele mixelni, ugyanis nem csak azt csinálja, hogy ráhúzza a BPM-et az előző zenédre, hanem, hogyha nagyon nagy a BPM különbséged, akkor is megoldja, illetve mindegy, hogy mekkora a BPM különbséged, de nagyjal is nyilván elhúzza, ilyenkor érdemes amúgy a master tempót természetesen bekapcsolni. A lényeg az, hogy mondjuk baloldali lejátszódon 100 BPM van, a jobb oldalin meg 120 BPM, benyomod a Smart Fadert, elkezdesz mixelni, és vagy a csatorna féderekkel, vagy pedig a crossfaderrel áthúzod a zenét az egyikről a másikra, és mire áttértél a másik zenédre, addigra az a tempód lesz a masteren gyakorlatilag. Nagyon nehéz ezt így elmagyarázni, csinálok ide egy ilyen bevágást, hogy ez hogy működik. Plusz dolog, ilyenkor, hogyha a Smart Fader be van kapcsolva, akkor egyébként a mély állítási lehetőség le is van tiltva a Rekordboxban, és fadernek az áthúzási sebességéhez képest, illetve annak a mértékével még egy echót is rádob, hogy ilyen szép lecsengése legyen az átmixelésnek. Tehát az egész egy ilyen ördögi dolog. Tudom, erről mindenkinek megvan a véleménye, hogy ez most kell, vagy nem kell, és hogy mi neki a létjogosultsága, de ahogy technikailag ez az egész meg van oldva, én teljesen le voltam döbbenve, röhögve próbáltam a Prodigy-t egy, nem is tudom, Coco Jumbo-val összehúzogatni, és oda-vissza észrevétlenül zsebretett kézzel lehetett átmixelni a két tracket. Mindenképpen szerintem egy baromi ügyes dolog, mert nem feltétlenül az van, hogy fölhúzza a tempót, mint a marha, hanem egy értelmezhető tempóváltást lehet vele csinálni. Nem kell izgulni, aki nem akarja használni, az nem használja, egy darab gombbal ki lehet kapcsolni. A 400-oson nincs ilyen, tehát ez egy plusz feature, és szerintem ezért jár szintén egy pluszpont. További abszolút fejlődés az FLX4-en, a 400-hoz képest, hogy már közvetlenül rá lehet csatlakoztatni tabletre, vagy okostelefonra, hogyha valaki olyan elborult lenne, hogy a telefonra csatlakoztatja rá. A hátulján 2 darab USB-C van, az egyikbe USB-C-vel közvetlen tabletet rá lehet kötni, a tabletre letöltitek a legújabb Rekordboxot, van Apple-re meg Androidra is, és akkor nem kell számítógép a pulthoz, hanem a tabletről, Rekordboxról tudtok játszani, sőt ugye a Rekordboxon különböző streaming előfizetéseket is be lehet kötni, tehát gyakorlatilag totál mobilis lesz, számítógép nélkül is használható a pult, de nagyon fontos, ebben az esetben plusz tápegységet kell rákötni az FLX4-re, ami egyébként nem jár hozzá, ez viszont én mínuszpontnak húzom föl, de nyilván nem tudták máshogy technikailag megoldani, bár nem értem, hogy miért nem. Nem jó neki egy általános telefontöltő, 9 volt, 3 amper kell, anélkül meg sem mozdul, de a lényeg az, hogy elméletileg tudja, és ez egy nagyon nagy fegyvertény én szerintem, mert egy tabletet vagy egy telefont is hozzápattintasz, nem kell hozzá számítógép, és működik. A DDJ400 nem tud ilyet. Plusz dolog, ami ide kapcsolódik, hogy most már raktak bele beépített Bluetooth-t is, tehát nem csak USB-C-s kábelen keresztül, hanem Bluetooth-on keresztül is tudsz együttműködni egy mobil eszközzel. Én ezt nem ajánlom, bár nyilvánvalóan egy házi buli körülmények között nem olyan nagy baj, hogyha éppen lefagy valami, de hát srácok, dugjunk bele egy kábelt, mert ahhoz, hogy hang jöjjön ki belőle, az is bele kell dugnunk egy kábelt, ne kezdjünk el ezen tökörészni szerintem. Van itt egy kicsit kényes téma, ami a 400-as tesztem során elég nagy port kavart, illetve nagyon sokan azt hiszem túl komolyan vettétek ezt a véleményemet, az mégpedig a hangminőség kérdése. A 400-asban, illetve még ugye az előd DDJ RB-ben is elmondtam, hogy sajnos a hangkártya minősége nem túl jó, és egy elég nagy alapzajt tapasztaltam a pultnál.
Sajnos el kell mondjam, hogy az FLX4-nél is ugyanez a szituáció, szerintem nagyjából tök ugyanaz a hangkártya van az FLX4-ben is, de szeretném hangsúlyozni, srácok, nem kell ettől kétségbe esni. Ugyanis ezek a pultok, akiknek készültek, illetve amilyen célra készültek, amilyen felhasználásra lett kitalálva, ott ez az alapzaj annyira nem nagy probléma. Nem nagyon fogjátok valószínűleg észrevenni mondjuk azokon a cuccokon, amiken szól, illetve lesznek dolgok, amik sokkal súlyosabb tényezők, mit tudom én, amikor egy rossz minőségű MP3-at játszasz vele, az nagyobb problémákat fog okozni, mint az az alapzaj. Én szerintem, aki egy ilyen árkategóriájú pulton gondolkodik, annál ezt így el kell fogadni, hogy igen, ennyiért ezt kapod, ezt tudja. Nem arról van szó, hogy otthon bedugod, és ilyen hallgathatatlan lesz a hang, ami kijön belőle, teljesen használható. Igen, hogyha mélységében vizsgálódunk, akkor nem annyira frankó, mert nagyon nagy az alapzaj. Ezzel kapcsolatban egyébként van egy kis megoldási javaslatom, amit az FLX4-ről írott cikkemben fejtek ki, úgyhogy aki esetleg erre kíváncsi, hogy hogyan lehet tenni valamit a jobb hangminőség érdekében, 400-as esetében és FLX4 esetében, és az olvass el az FLX4-es tesztemet, és ott találhatok némi tippet ezzel kapcsolatosan. Van egy viszonylag gyakori kérdés, az, hogy kezdőnek jó-e ez a pult. Hirtelen azt kellene mondanom rá, hogy nem. Anno a 400-asra is azt mondtam, hogy nem, de hogyha mélységében vizsgáljuk ezt a dolgot, akkor a válasz mégiscsak igen lesz, ugyanis nem nagyon van más lehetőség ilyen árkategóriában egy kezdőnek. Hogyha azt vesszük, hogy klasszikus DJ-zésre, azaz sebességkeresés, illetve sebességkülönbség megtanulására jó ez a pult, akkor egyértelműen a válasz az, hogy nem. Nem lehet azt a klasszikus sebességkeresést megtanulni egy ilyen pulttal, mégpedig azért, mert túl rövidek egyszerűen a potméterek rajta. De ugyanakkor, hogyha jobban belegondolunk, manapság nem is feltétlen cél az, hogy ezt megtanulja valaki, viszont a sebességkeresésen kívül ez a pult abszolút alkalmas minden más diszkó technikai dolog elsajátítására, úgyhogy abszolút az a válaszom rá, hogy a kezdőnek igenis jó pult, főleg ezért az árért. És ebből jön a következő kérdés, hogy kinek jó ez a pult? Én szerintem elsődlegesen hobbi célra, és ez, hangsúlyozom, hobbi célra, ez egy szuper pult. Tehát, hogyha a házi buliban mondjuk nem elégszel meg azzal, hogy valaki benyomja a YouTube-ot, hanem szeretnél egy kis plusz érdekességet belevinni, vagy izgalmat belevinni a buliba, akkor tökéletes. Vagy hogyha mondjuk régen diszkóztál CD-ről, és már rég elhagytál mindent, de néha azért úgy hétvégente elővennél otthon valami kis vasat, és diszkóznál kicsit magadnak akár, vagy fölvennél egy mixet, tökéletes pult. Vagy hogyha mondjuk egy évben van egy-két bulit, arra is abszolút jó. Én azt mondom, hogy ha az egy-két alkalomnál többször zenélsz, akkor azért már érdemes elgondolkodni egy következő szintben, meg áldozni rá egy kicsit többet, hogy egy nagyobb tudású, vagy mondjuk egy jobb kimenetekkel rendelkező pultod legyen, de ezt mindenki most már döntse el maga szerintem innentől, hogy mennyit szán erre a dologra. Ebben az árkategóriában abszolút azt mondom, hogy az FLX4 egy szuper választás. Nagy vonalakban ennyi a véleményem az FLX4-ről, hogyha valaki kíváncsi kicsit részletesebben, akkor olvass el a tesztemet a weboldalamon, találkozunk legközelebb, sziasztok!